Hát, elég régóta volt már ez. Kicsit még megvártam a zenét, hogy lejátszódjon, mert ez egy banger. Kár, hogy így leszette Bálintunk. Spotiról, meg ilyesmikről. De Youtube-on még fent van, szerencsére. El lehet élni. Csak túlni a címét és így beírod. Igen, amúgy az nagyon kéne. Figyelj, ha meg tudom beszélni vele, akkor úgy, és ha nincsen rossz kedve, és nagyon kérném, akkor biztos sikerülne. Figyelj, amúgy szívesen adta a zenét ehhez, a stream váráshoz. Megint üdvözletel. Aha, tudom. Tudom, hogy arra gondoltál. Gondoltam. De élőben is nagyot menne, hogy a stream előtt élőben nyomná. Ha nem a Kent hajadrát, akkor mondjuk a Nestle barack, az is jó. Nestle barack finom? A Nestle barack kell? A Nestle barack nem beszélget butakecikkel? Mhm. Jó, jó, jó. Na újra üdvözletét kívánok mindenkinek. És... Bocs, bocs. Csak kicsit... Érzem, hogy mennyire... ez az adás annyira... csendes lesz. Már mind az előző ilyen híroforcsos. Annyira érzem. De amit ma akartam öm, csinálni. Jó. Ja igen, akkor jó. Megvan oda. Csak hogy a telefonom mondta, a chat jól látszódjon. Öm, igen, amit akartam ma csinálni így nem ez. Így így folytatni a Conetru három ízek trilógiát, szériámat, és a Hot Fuzzhoz megcsinálni. Angel hagynagod, és így mi volt a más? Mi a Nick Frostnak a neve abban? Gyorsan megnézem. Majdnem mondtam, hogy így, hát más nem tudja megmondani, csak de rájöttem, de most látom, hogy így rajtam kívül van valaki még. Danny Butterman, aha, Danny. Mhm. Ihi. Az nagyon jó. Őket szeretném rekreálni, legalábbis az egyiküket, Angelt, legalább. Közben, ha nagyon akarunk, beszélgethetünk, de akár csöndben is maradhatunk. Vagy legalábbis én maradok csöndben. Nekem nagyon nem érdekel, hogy mit csináltok ott hátul a képernyőtök mögött. Nagyon nem érdekel. Így hát már mutatom a Shaun of the Dead-eseket, amiket, ha fent vagytok Morganak szerverén, ha valaki nincs, menjen fel oda, tök jó hely. Ott már mutattam a kettőt, amit csináltam. Így. Mutattam már ezeket. Vagy ha fent vagytok így a Hero Forge-os területeken, ott is mutattam amúgy. Uh-huh. Ha nem tudnátok, hogy mi az a Cornetto trilógia,
az Edgar Wright-nak így az úgymond három első filmje konkrétan, ilyen nagyobb filmje, első filmje, igen, a Britan... Milyen Britannia? Mindegy, hogy igazából az a különleges benne, hogy így konkrétan nincsen, a három filmnek nincsen semmi kötődése, szóval ez nem egy overall történet, hanem három külön film, annyi közössel, hogy így ugyanaz a két főszereplő van benne, Simon Pegg és Nick Frost, meg benne van a Cornetto ékrém brand, mindegyikben. Amiről a nevét is kapta. Szóval kezdjük azzal, hogy egy új minit rakunk le. Ja. Ja. És sajnálattal közlöm, de csalni fogok egy kicsit. Species. Proportions. Mint ha valakit érdekelni amúgy. Innen. Nagyon. Kis cirkusz lenne, ugye? And face. Yeah, face and expression. Azt a mosolyt kérem töröld le magadról. Rendben. Amúgy hogy telt a napotok? Gilmore-nak tudom, mert hát egy kis háttértörténet reveal voice-oztam ma vele. Egy kicsit Minecraft-oztunk is. Szóval neki tudom a napját. És remélem még itt van. Hát nem kéne beszélni valóban. Hogy történt? Hogy jöttél vissza? Hogy jöttél vissza? Hes. Hát igen, nem kéne beszélni, igen, valóban. Remélhetőleg olyan nem fog megtörténni újra. Abban remélhetünk. Legalábbis nem ilyen szinten. Köszönöm. Jó. Igen. Ja. Akartam volna kérdezni, hogy így behallatszódik-e a böngésző, de rájöttem, hogy így nincsen megosztva a hang. A böngészőnek. Szóval igen. Szóval bárhogy csináltam a böngészőn, bármit csináltak, akár még... Ja. De ne fontosabb inkább. Jobb. Nektek. Rendben. Jó. Amúgy a Wright-a kapcsolatban amúgy kijött az új filmjének, a Running Man-nek a trailerje. És ígéretesnek tűnik. Legalábbis nekem. Nagyot ment. Amúgy van egy ötletem, hogy mondjuk... Ez mennyire lenne rossz ötlet, hogy a haja csak ilyen ráfestés lenne. Mert az igazat megvalva,
A, a filmben nem annyira hosszú. Angelnek, és így... Hogy is mondjam... ha egy ilyen rendes modellezett haja lenne, akkor az eléggé nem illene nagyon bele az egészbe. Egészen szóval, igen. Ja, nézzük mennyire. Néz ki rosszul. Öm... Maradjunk egy eléggé! Meg lehet. Várj, amúgy. Addig szerintem így közben csinálom a rendes ruhát. Ami után majd megoldom a haját. Azt is megfogom. De ez egy kicsit később. Azért. Na. Hm. Amúgy? Van benne hasonlóság. Várj. El is felejtettem a szakállat levenni róla. Vagy tudod mit? Ezt inkább így rakom be neki. Egy ilyen jobb trükk, hogy így realisztikusabb borosta hatás adjon. Tudom mit, lehet, hogy tényleg adok neki hajat. Így rendeset. Csak egy kicsit trükközve. Tudom mit, lehet egy kicsit az országokat egy kicsit lejjebb eresztem, hogy mert túl szorosnak tűnnek. Í- Aha. Így kaptam a értesítést a telefonomon, hogy így Marvel Rivals-ről. Ez úgy érzem, hogy így konkrétan én vagyok az egyetlen ember, aki még játsza azt a játékot. Legalábbis akiket ismerek, nagyon. Úgy a családon belül annyira nem, de azon kívül, ja, úgy érzem, mert akikkel többen nyomtam, azokkal, hát ja, már nem is játszák. Minóta úgy nem tudom mennyire, de... Nem, de remélhetőleg azért ő is. Most nem tudom, hogy remélem, hogy ő is a bajta, vagy nem. Ez egy jó kérdés. Mindegy is. Hol is, hogy igen. Ez mennyire lenne rossz ötlet? Úgy is van rajta egy ilyen izé. Ilyen vest. Ez mi magyarul vest?
Egy ilyen mellény, igen, ilyen mellény, szóval annyira nem fog látszódni. Uh-huh. Amúgy amit akartam mondani így a Running Man-nel, hogy így, ja, elég ígéretesnek tűnik. Uh-huh. És hmm, az igaz, hogy meg egy kicsit magaszt, egy kicsit féltettem, hogy hogy fog kinézni az egész, hogy fog érződni az egész, de nagyon jó. Jól áll eddig. Szerencsére. Azt hittem először, hogy egy ilyen, hogy is mondjam jól, egy nem fog érződni, hogy annyira brightos-nak, és egy ilyen blend, ilyen thriller szerűség lesz, de az ellentétje az egésznek. Szerencsére. Vagy amúgy ebben benne vannak az új dolgok, vagy... Aha, igen. Mert pont akartam nézni streamen, hogy mit hoznak be, mert keddenként szoktak hozni be új dolgot, de megtették, még mielőtt a streamet elkezdtem, és így csak szandál volt. Mondjuk nagyobb, nagyon ilyen hajmeresztő dolgok nagyon nem szoktak úgy jönni, ilyen durvábbak, csak ilyen fegyver, új faj, nem mindig új faj, de ilyen új cuccok. Mondjuk múltkor ilyen kaptunk kutyákat, kutyámbereket. Ja, meg a csigákat. Igen, nagyon hiányoztak a csigák. De figyelj, nem panaszkodok. Ha úgy hangzott, mintha panaszkodnék, akkor rosszul hallottad. Ha, de ha újra azt hallod, hogy így panaszkodok, akkor veled van baj. Bocsánat, hogy megsértettelek, ezt nem úgy értettem. Jó, jó. Valami, de egy kicsit lehet, hogy magának berak zenét, ha nem annyira baj. De ez csak egy kicsi háttérzenének csak. Nyugi. Meg nem fog beladni a streambe, így nem fogok copyrightot kapni. Yippee! Amúgy nem tudom, hogy mennyire lenne merész dolog, de mondjuk a Andris felkelni, és így megkérdezni, hogy így tudnék-e használni majd a Arkidrát is. Mert amúgy elég faszal lenne, csak nem gondolom, hogy így megtörténhető. Mi a fenne? Ah, ez semmi különös. Csak egy Discord notice. Nekem egészben kell a világ. Ez egy elég goofy fog hal. Érződni, hogy így konkrétan ebben éneklek, csak úgy simán, az semmiben. Semminek. Aki vissza fogja nézni, az konkrétan azt fogja hinni rólam, hogy egy őrült vagyok.
tudom, hogy visszarakom magamat így befoglaltba. Mert így legalább nem fogom hallani. I... I- meg amúgy ma a Running Man-en kívül megjelent a Cat in the Head-nek, a Warner Bros.-os Cat in the Head-nek animált filmnek a trailerje is, és így belenéztem az elejébe, de amikor elkezdett játszani az Alpata, akkor konkrétan így time out és így jó, ebből elég. És így ott hagytam a fenébe, nem is néztem végig. Lehet, hogy valami jó szar, de most így nem úgy, hogy így szar, hanem így good shit. De populáris zene használat filmtrailerekben. Kinda desperate. Ha rosszul van megoldva. Ami ez, sajnos ez inkább ez volt, az volt. Na. Amúgy tudjátok mit, hogy oldom meg ezt? Jó, Szeppe! Na, hello, Szeppe! Örülök, hogy megjöttél! Zsá! Szerintem nem kellett ennyire köszönöm, de... Számít? Nagyon nem. Ezet megcsináltam. Jó. Aha. Hát jó étvágyat. Neked. Várj, mindjárt jövök. Ha nem baj.
Remélem mindenki elment. Nagyon remélem. Szerintem folytassuk. Várj! Na, sikerült megoldanom, hogy nem akad be a székem a szőnyegbe. Azt hogy merészelted itt maradni? Te kis koporkó. Koporkó, mi a fene? Mindenhol meglepődök, hogy így milyen szavakat tudok mondani. Van egy ötletem. Amúgy. Így. Valahogy. Várj, amúgy. Benne van a, a Twitch-emben a Discord szerverem? Kíváncsi vagyok. Ezt majd megoldom stream után. Gyerekek. A fenépet. Ez mennyire fog úgy nézni, hogy ja. Ez amúgy... mm, tűrhető, I guess. Persze először még visszadom neki a szemüvegét, mert így elég baszon néz ki. Aha. Mi a fasz?
Meg lehet amúgy, hogy így... Ja... Majd lehet, hogy megoldok valamit majd. Lehet, hogy Bálintal beszélek, vagy valami. De meg lesz oldva a kérése. Sztyeppe. Mi a fene? Így. Így. Jó. Um, nem írok rá, mert... Ja, mondja nem tudnék, de tudom, hogy mi kell. Így. Amúgy, hogy telt azok az idők, ameddig nem voltunk együtt? Hogy így legalább érezhető legyen, hogy így él ez a stream. Ebből rakom nekem magamnak a háttérzenét, mert nekem van, nektek pedig nincs, ha-ha-ha. Hát igen. Szép, ó, fenébe, a fenébe, a fenébe. Miért megmozdítottam a OBS-ben a streamet? Ó ne, ilyet nem szabad. Mondjam, hogy mi lenne, hogyha lenne a nélkül élni. Nehéz lenne. Szeppe streamekkel nélkül élni. Aha. Igen, amúgy a Prius ilyen stock zenék is megfelelnének, igen. Persze. Négy. Mi a fene? Ez a kiwi Billy Rizzy Busy? Ez már konkrétan egy családnyian vagyunk. Velem számítva. Nem.
Vagy te? Az mindegy. Szarom le. Nem a nézők számítanak. Mármint, nem úgy értem, számítanak persze. Hanem az számít. És tényleg, négyen vagyunk, ez jó. Hanem az számít, hogy jól érzem magam. Nem a nézettségek kellenek, hanem az összön, hogy folytassam. Ez nagyon komolyba ment át. A fenébe. Mhm. Amúgy több képen amúgy eléggé nehezen lehet Jó, nem. Nem. Amúgy előbb azt akartam mondani, hogy így több képen, amit így referenciának használok, nehéz eldönteni, hogy így milyen színű a szemüvege szemüvegnek egyszerűség kedvéből. De amúgy annyira nem. Mert több képen egyszerűbb. Igen, a képek különbözőek. És elmondjam, minek ez még a témája? Í. Hú, lehet jobb, ha nem tudom, hogy mit klippel. Valamiért a telefonomon elég szar a chat, mert amióta írta Szepp, hogy itt van még, azóta nem ír ki semmit konkrétan. Hát ja, mi a fene? Nem válaszol a genyó. Nem a nézők számítanak. Mármint, nem úgy értem. Í. Tényleg le lettem klippelve. Skacok. Mi ez a fehér kocka? Megbocsáttál már? Bocsáss meg már. Skacok a gépem beszar. Meg persze nők és nem bináris testvérek, akik nem annyira kedvelik, ha úgy nevezik, hogy a más előző kettőnek. Beszoptátok, há? Mi a szigmákos tészta? De amúgy ez mennyire mondhatni realisztikus csúnyacsább expressionnek, hogy nem volt annyira szar.
Így. Jó. Minden jó már. Semmi szarság már nincs már. Csak tánc, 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 zene, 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 ritmus, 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 tánc, tánc, tübörög a lábunktól. Tudod mit? Beragom magamnak. Ha mondjuk a legalább valamit így reagálna. Ez is nem válaszol. Jaj, de jó! Mindegyik program szoptatni akar. Az nagyon jó. Van egy ötletem. Hogy ezt akarnám tudni, hogy ez mennyire rossz ötlet lenne. Ami szerintem dobom is ezt az ötletet. Vagy nem jött ilyen... De jött, igen, igen jött. Konkrétan felesleges volt, amit először akartam csinálni. Jaj, de jó. Amúgy miről lehetne még beszélni amúgy? Miről lenne jó nektek? Mert persze, amire lehetett számítani. De tényleg egy ilyen nagyon csendes, kis konkrétan semmi az egész. A referenciaképeket miért x-eltem ki?
Ez úgy érzem, hogy nagyon nem fog sikerülni. A dráma... mm, dráma videók rólam már készültek emiatt. Ez ne... Miért Cseppe? Miért? Miért akartál ilyen szituációba hozni? Ah, igen, amúgy. Nem voltál itt. Igen, nem voltál itt. És így mondtam, hogy ugye a Cornetto trilógiából meg akarom csinálni a Simon Pegget és Nick Frostot. Mind a háromból. Már meg vagyok a izével. Shaun of the Dead, már a szerverem bent is van. És megint beszart. Nem maradt más hátra, csak hogy... Újra... Újra remélem, hogy el fogja menteni. Mert ha nem, én konkrétan újra fogom kezdeni a streamet. Szerintem köszönöm, hogy itt voltatok. És ez egy élmény volt. Visszajövés, hogy lesznek-e még streamek, azok majd a sors eldönti. Na, sziasztok!